Köszönöm a szót, elnök asszony, tisztelt országgyűlés, tisztelt képviselőtársaim. Velejáróban szögezzük le, hogy bár nem ez a legfontosabb észrevétele a Mi Hazánk frakciójának, de ebben a javaslatban önök ismét az egyik legkedveltebb időtöltésüknek hódolnak, ez pedig az ellenzéki pártok szivatása, és az a törekvés, hogy véletlenül se jöhessen létre semmifajta konszenzus. Természetesen nem vitás, hogy vannak olyan ellenzéki pártok, amelyek megérdemlik a szivatást, de azért egy kalap alá venni minden ellenzéki pártot, mégiscsak barokkos túlzás az önök részéről is. Hiszen ez a javaslat, ha összevetjük a címét és a teljes tartalmát, akkor nagyon erősen megtévesztő jellegű, hiszen minden tiszteletünk például a fogyatékkal élő személyekért, és érzékenyek vagyunk az ő életminőségük javítása iránt, de azért biztos, hogy nem ebben a javaslatban, nem egy ekkora saláta törvény javaslatban lenne annak helye, hiszen a közbiztonság megerősítése és a migráció elleni, főleg az erőszakos migráció elleni küzdelem, az bőven van olyan fontos téma, hogy önálló javaslatot érdemelne, és nem kell ennyire ide keverni más jogterületekhez vagy jogágakhoz tartozó javaslatokat. Mint hogy azt sem értjük, hogy mit keres ebben a javaslatban mondjuk a kétségkívül egyébként fontos téma, nem dohányzók védelme. Miért kevernek ide gyógyszerelési, gyógyszerforgalmazási kérdéseket? Miért itt tartják fontosnak az egészségügyi dolgozók véremelésének, az egészségügyi jogviszonyok rendezését, az egészségügyben dolgozó szakmai, meg különböző kamaráknak a jogállási kérdések rendezését? Ezek nyilvánvalóan azt a célt szolgálják, nem beszélve egyébként a fiatalok egészségügyi profiljának a megalkotásáról, és nem beszélve a Covid igazolványról, csak tisztelettel kérdezném, hogy esetleg az újabb irányított világprojekt érkezik-e Magyarországra. Tehát azért kell nekünk Covid igazolványról ebben a saláta javaslatban beszélni, mert kifejezetten valószínűleg nekünk, tehát a Mi Hazánknak szól, annak érdekében, hogy véletlenül se akarjuk ilyen formán elfogadni. Erről beszéltem akkor, amikor azt mondtam, hogy önök nem is akarják, meg sem kísérlik a konszenzus létrehozását. Tehát készül-e valami tisztelt államtitkár, van-e bármilyen információk abban azzal kapcsolatban, hogy esetleg újabb teljesen észszerűtlen tilalmakat, korlátozásokat vezetnének be, mert akár a WHO részéről, akár bárki, akik a disztonfejű nagyurak népes táborához tartoznak, kitalálták, hogy újra át kell rendezni, át kell forgatni a gazdasági viszonyokat, és előjáró jeltanulóként Magyarország a Covid igazolványokkal kapcsolatban akar egy szabályozást megalkotni. Ezek tehát kérdések és észrevételek, de ezeket folytatni kell, hiszen nagy érdeklődéssel hallgattam itt a különböző baloldali és szélső baloldali képviselők hozzászólását. Ugye éppen a legutóbbi felszólalóra Jámbor András képviselőről szeretnék reagálni. Kétségkívül egyre rosszabb Magyarországnak közbiztonság. Egy apró előrelépés, egy apró elem ennek a puzzle-nek az lenne, hogyha például Jámbor képviselőről beszélne az Antifa haverjaival, és talán így néhány garázda és erőszakos jellegű bűncselekmény elkövetését sikerülne megakadályozni, illetőleg ehhez kapcsolatban csak annyit szeretnék hozzáfűzni, kellő nemzeti radikális hevülettel, hogy ha nem hajlandók beszüntetni ezt a tevékenységet, akkor majd akkor se hámánkodjanak, és ne csodálkozzanak, ha néhány antifa aktivista fog majd elcsúszni a budapesti utcákon, ha újra megpróbál tisztességes magyar emberekben kárt tenni. Elhangzott Arató képviselő úr szájából, hogy a határőrség megszüntetését kifogásolja. Aztán Nacsa képviselő úr a KDNP részéről válaszolt erre. Na hát ez már igazán megmosolyogtatta, hiszen valószínűleg mind a ketten elfelejtették, ez valószínűleg Arató úr részéről jelent egyfajta politikai amnéziát, vagy amnéziába esést, hogy 2007. január 1-én az MSZP-SZDSZ kormány és a Fidesz-KDNP teljes egyetértésben szüntette meg, számolta fel a határőrséget. Mind a ketten felelősek ezért. Ekkor a Fidesz-KDNP csapata ellenzékben volt, ebben a kérdésben nyilván nemzetközi vagy EU-s nyomásra mégis támogatta az MSZP-SZDSZ kormány, tehát közösen viselik ennek a szégyenét és ennek a felelősségét. Az is egészen döbbenetes, ami néhány hónappal ezelőtt történt ebben az évben, hogy akár 2100 vagy 2200 embercsempész szabadon bocsátásáról rendelkeznek. Természetesen lehet itt beszélni a börtönök túlzsúfoltságáról, a rabtartás magas költségeiről, de akkor ugyanezen a helyen emlékezzünk meg arról is, hogy önök 2015-ben bejelentették legalább 9 új
büntetés végrehajtás intézet megépítését, melyből egyenlőre úgy tűnik, hogy egy valósul meg. Az én nagy örömöm, hogy szülővárosom Csenger határában fog megépülni, de azt is hozzá kell tenni, hogy a másik 8 fegyintézet megépítése úgy tűnik, hogy véglegesen lemondtak. Ez egyébként nagyon jó jött volna akkor, amikor most embercsempész bűnözőket, vagy szervezett bűnöző köröket kellett volna hosszú évre vagy évtizedekre rácsok mögött tartani. És ne haragudjanak, az, hogy nincs hely a börtönökben, meg sokba kerül a rabok tartása, az milyen érvelés 2023-ban? Önök mit szólnának ahhoz, tisztelt kormánypárti képviselők, ha a balliberális kormány engedne szabadon akár embercsempész, akár más bűnözői köröket, vagy ezekhez tartozó elkövetőket? Akkor most mi fog következni? Kérdezem, én józan paraszt észél. Valószínűleg megélhetési válság elmélyülése várható Magyarországon. Egyébként is évtizedek óta a leggyakrabban elkövetett bűncselekmény a lopás különböző törvényi alakzatai. Akkor, hogyha a vagyon elleni bűncselekmények elkövetői megtöltik a fegyintézeteket, akkor közülük is majd szabadon kell engedni jó néhányat, hiszen nem lesz hely a börtönben, mert sokba kerül a tartásuk. Ha mondjuk a garázda jellegű, vagy erőszakos, vagy életfeletti bűncselekmények is megszaporodnak, akkor majd ezek az elkövetői körből is majd szabadon kell engedni, mert túlterheltek a börtönök, nem férnek el az elítéltek, meg sokba kerül a tartásuk. Szóval hol lesz ennek a vége? De sajnos ettől egyébként sokkal rosszabbakat sejtek, akár az embercsempész és embercsempészek szabadon bocsátása, és a déli határ tarthatatlan helyzete között. Önök szerint nem furcsa, és nem csak azért mondom ezt, mert esetleg túl sok amerikai filmet néztem, de mégiscsak nem furcsa, hogy sem a szerb oldalon, sem a magyar részről nem tudnak rendet tenni. Úgy tűnik, a megtévesztésük hasonlít arra a helyzet, mondhatnám, mintha egyes felső politikai vezetőkörök érdekeltek lennének ennek a káosznak a fenntartásában, és nem feltétlenül csak politikai kommunikációs szempontból, ez elsősorban a szerbekre vonatkozik, az én megfogalmazásom szerint, hiszen emlékezzenek arra, hogy amikor akarták, amikor olyan döntés született, akkor Belgrádból különleges rendőri egységek levezénylésével pillanatok alatt, egy-két nap alatt rendet tudtak tenni, azon mellett csak rövid ideig tartott. Ezeket a különleges egységeket visszavezényelték Belgrádba, azóta gyakorlatilag a délvidéknek ez a része szinte Afganisztánná, Szíriává, vagy Isten tudja, még közel-keleti államegyék hadszínterévé változott. Önök szerint nem lehet az a háttérben? Erre vonatkozó egyébként nem is a belügyminiszter urat kellene megkérdezni, hanem Rogán miniszter urat, aki másfél éve felel a különböző titkosszolgálatok működéséért, hogy nincs a szolgálatok között együttműködés, nincsenek valamilyen esetleg nyilvánosságra osztható információk azzal kapcsolatban, hogy itt nem csak embercsempész tevékenység folyik, tisztelt képviselőtársaim. Az imént hangzott el, hogy a tálibok is beszálltak az embercsempész bizniszbe. Akkor felhívtam arra a figyelmüket, hogy Afganisztánban sok 10 000 hektár mák ültetvény található. Ezeken az ültetvényeken termelik meg a heroin alapanyagát, az ópiumot. És egyébként nem csak heroint, hanem bármilyen más kábítószert is csempészhettek, hiszen ez a szervezett embercsempész tevékenység jelentős költségekkel jár. Nem feltétlenül csak az embercsempészés során illegálisan idehozott személyektől szednek be fekete pénzeket az elkövetők, hanem kiváló alkalom ebben a hihetetlen évek óta engedett, közelről nézett káoszban, kiváló alkalom arra, hogy horrorisztikus mennyiségű kábítószert csempészenek a déli határoktól Nyugat-Európáig vagy Észak-Európáig, elképesztő mennyiségű profitot termelve. Önök szerint az normális, amit a szerb rendvédelem, mint a rossz focista közelről nézi a meccset? Közelről nézik a meccset, vagy amit a magyar oldalon tapasztalunk, hogy magyar katonákra, vagy most már magyar rendőrökre nem egyszerűen csak maroklói fegyverekkel, hanem sorozatlövésre alkalmas automata fegyverekkel, leadott lövése keretében, amit velük csinálnak. És ne haragudjon, államtitkár úr, az a válasz, hogy erre az az egyik megoldás, hogy behátrálnak a magyar rendőrök, hiszen nekik is van családjuk, és nekik is fontos, hogy persze, a magyar rendőrök élete nagyon fontos. Nagyon fontos, hogy nem maradjanak utánuk árvák és özvegyek, még mielőtt még kiforgatná a szavaimat, ezt fontosnak tartom leszögezni. És akkor helyettük, vagy mellettük, majd mennek a polgárőrök a rendőrökhöz képest töredékfelszereltséggel, töredékkiképzettséggel, vagy kiképzéssel rendelkező polgárőrök, és akkor meg fog oldódni a probléma. Önök szerint az normális, hogy az izraeli határon most is magyar katonák állomásoznak? Önök szerint az normális, hogy 200 katonánkat akarják kivinni Csádba? Mi közünk nekünk ahhoz, ami ott zajlik?
És nem jut magyar honvéd a határokra. A magyar rendőröket nem polgárőröknek, minden tiszteletem a polgárőröké, véletlenül sem szeretném őket megsérteni. Nem polgárőröknek, hanem honvédeknek, hivatásos katonáknak kellene kisegíteni. Vagy hogyha ilyen a helyzet, amit most már hétről hétre látunk, internetre feltöltött videófelvételeken, akkor a TEC-nek kellene levonulnia, tisztelt államtitkár úr. Nem a polgárőrök életét kell kockáztatni, vagy nem a közterületi rendőrállomány életét kell kockáztatni, hanem az erre a célra kiképzett terrorelhárítókat kellene bevetni. És igenis ki kell mondani, hogy eljött annak az ideje, hogy éles lőparancsot kell kiadni a határon. Nem öregekre, nem asszonyokra, nem gyermekekre, hanem állik felfegyverzett migráns bűnözőkre. Higgyél államtitkár úr, néhány személynek a kiiktatása, likvidálása után el fognak gondolkodni. El fognak gondolkodni. 150 rendőrségi gépjárművet megrongálnak, és a magyar rendvédelem közelről nézve a meccset, megint mondom, mint a rossz focista. Hát önök szerint ez milyen virtus, milyen hozzáállás, milyen mentalitás, milyen üzenet ez? Ez fel fogja bátorítani a bűnözőket, akik egyébként nyugodtan hozhatják az életlő alatt, nem csak a régen a keleti határon a bűnözői szlang mondta, nem csak a hús jön, vagyis az ember csempész tevékenység folyik, vagy nem csak a füst, vagyis a cigaretta, hanem jön majd esetleg a különböző kábítószerek tömege. Ha ezt nem szüntetik meg, ahogy Csengerben szokták mondani, sovány disznó vágtában, akkor napról napra erősödik fog a mi hazánk gyanúja a tekintetben, hogy az embercsempész és kábítószeres bűnözésből szerb oldalon, de akár magyar részről is egyesek hihetetlen hasztot húznak, és ennek akár lehet politikai védelmi háttere is, hiszen ezt a bűnözői tevékenységet politikai ha más nem politikai tehetetlenség nélkül nem lehet ilyen hosszú ideig művelni. Nem beszélve arról, hogy Ásotthalmon és Ásotthalom környékén tisztességes adófizető állampolgárok élnek, tisztelt államtitkár úr, az életük minden egyes percben veszélyben van, és szeretném azt mondani, miközben önök itt a polgárőröket dobják oda koncként a migráns bűnözők elé, Ásotthalom hihetetlenül bátor mezőőreit nemrég megbírságolta a magyar bíróság azért, mert megvédték, meg akarták védeni a magyarat, és meg akarták védeni a magyar emberek életét, testépségét, vagyonát és biztonságát. Tehát azért itt a jog alkalmazásnak is vannak olyan szégyen foltjai, amelyeket nagyon nehéz 120/80-as vérnyomással lekezelni, és nagyon nehéz erre nyugodtan beszélni. Mint ahogy régi javaslat a Mi Hazánk mozgalomnak, hogy akár egyébként jogerősen gyorsított eljárásban kiszabott pénzbírságolás eljárás keretében akár a migránsoknál levő készpénz lefoglalásának és elkobzásának is helye lehet, mint ahogy a végleges hatályú kiutasításuknak is. Csak hát ugye az a helyzet, hogy ezt a munkát nem lehet, ebben a munkában nem lehet megspórolni vagy a határőrség visszaállítását, vagy a csendőrség felállítását, vagy a leggyorsabb intézkedésként a rendőri állománynak a honvédségi állománnyal történő megerősítését, és legfőképpen a különleges műveleti egységek határa vezénylését. Legalább addig, amíg enyhül a helyzet. És itt úgy néz ki, hogy önök elvesznek, vagy el akarnak veszni a bürokrácia útvesztőiben, hogy jaj, mi lesz, hogyha a határkerítéstől pár méterre éles lövés ér egy migráns. Én inkább amiatt aggódnék, tisztelt államtitkár úr, mi lesz akkor, ha mégiscsak özvegyek, vagy árvák maradnak az orvul levadászott, lelőtt magyar polgárőrök, vagy határvadászok, vagy magyar rendőrök után. Akkor mit fognak majd mondani? Önök hogy fognak a hozzátartozók szemébe nézni? Persze a politikai kommunikációban mindent ki lehet magyarázni, meg lehet magyarázni mindent. Ezt nem kétlem. De higgyék el, hogy eddig csak az isteni gondviselésnek köszönhetjük, hogy nem halt meg egyetlen magyar rendőr, egyetlen polgárőr, egyetlen határvadász, vagy egyetlen mezőr sem. De bármelyik pillanatban bekövetkezhet a tragédia, úgyhogy legfőbb ideje lenne a tettek mezeire lépni, és az éles lőparancssal, a készpénz elkobzásával, lefoglalásával, a megtorló erejű pénzbírság kiszabásával, a határozott fellépéssel, a taxisztatás megszüntetésével fellépni, az embercsempészet és a vélelmezhetően egyre növekvő, a tálibok megjelenésével egyre növekvő kábítószer csempészet ellen is. Úgyhogy én erre hívom fel tisztelt államtitkár úrnak a figyelmét, és várnék erre egy a szavaim kiforgatását mellőző egyenes és tisztességes választ, és a vita ez irányban való folytatását, hiszen maradjunk a javaslat címénél, maradjunk a közbiztonság megerősítésénél, a migrációs küzdelemnél és a magyar határ megvédésénél,
hiszen úgy látszik, hogy itt az erőforrás allokációval is vannak problémák, amire önök akarják, honvédek Afrikába vezénylésére korlátlanul van pénz, fegyver és paripa, amire pedig a legjobban kellene a déli határ megvédésére, ott akadozik a gépezet, és rendőrök és katonák helyett polgárőröket akarnak konként odavetni migráns bűnözők elé. Tiltakozunk, ez ebben a formában elfogadhatatlan. Köszönöm a megtisztelő figyelmet!